Atomerőművek nélkül nem lehet eredményes a klímaváltozás elleni küzdelem. Akiknek erről nincs elegendő információjuk, könnyen hiszik el a valóságtól teljesen elrugaszkodott atomenergia ellenes állításokat, fogalmazott Mittler István, a Paks 2 atomerőmű ZRT kommunikációs igazgatója. A hiteles tájékoztatás egyében indult el 2009-ben az atomenergiát bemutató tájékoztató kamion. Ez a jármű az iskola időszakban a településeket keresi fel, az 5000 főnél nagyobb településeket, döntően ugye a célcsoportunk az a középiskolás korosztály, nyáron viszont az egyetemistákra fókuszálunk, ezért is megyünk el a nagy zenei fesztiválokra. Az idén a Volt Fesztiválon kezdtünk, itt rendkívül nagy volt az érdeklődés, több mint 3000 ember kereste fel a fesztivál ideje alatt a járművet. Nagyon érdeklődőek voltak, ugye döntően a Volt Fesztiválon a magyar diákok, egyetemisták voltak, akik kérdésekkel fordultak a kollégáinkhoz. Ezzel szemben a múlt héten befejeződött Szandon pedig már mi is tapasztaltuk, hogy egyre több külföldi érdeklődött. Mittler István hozzátette, azért fontos, hogy ezeken a rendezvényeken is jelen legyen a jármű, hogy a fiatalok választ kapjanak kérdéseikre, hiszen ők a jövő döntéshozói. Az új atomerőmű számukra és gyermekeik számára biztosítja majd az ellátásbiztonságot, az olcsó áramot, tekintve, hogy a blokkok tervezett üzemideje 60 év. A kommunikációs igazgató kiemelte, a fesztiválokon sok külföldi fordul meg, így már angolul is elérhetőek az információk. Bővült az interaktív eszközök tára is, a legkisebbeket például a kamion tematikájába illeszkedő fejlesztő játékok várják.